Hármas Pestnál felkészül Erős József és Huszár Adrián. Gyerünk, Réka! Gyerünk! Gyerünk úgy! Nyomjad! Gyerünk! Gyerünk! Ügyes volt! Gyerünk! Nyomjad! Védd a fejed, Réka, megy a láb! Ügyes vagy, úgy szépen előre az egyeneseket rúgjad! Rúgjál, Réka, egyenes! Megkezdődnek az eredmények, tehát az érmek Gyerünk! Úgy ügyes vagy, rúgjad! Gyerünk! Úgy! Fönn a kéz, Gyerünk! ügyes vagy! Mindenkit szólítunk ne a páston keresztül és középen, hanem erre körbe jöjjön ki. Orvagyakorlat 14-17 év. 4. helyezett Iski Jennifer. Horog! Réka, horog! Horog! Harmadik helyezett Nagy Védd a fejed! Védd a fejed, gyerünk! Bal jobb megy a rugásra! Ügyes vagy! Idő! Gyere, Réka, gyere, idő van! Na! Nem sírsz, ügyes vagy. Most jön a terészed, tudod, most megdobod. Most megdobod, jó? Légy szíves. Na, gyerünk. Most jön a terészed, jó? Gyerünk. Segíts a másikat leszedni, Lala. első helyezett Szabó Roxana. Jaj, bocsánat. Lala. Orvagyakorlat 8-10 év. 4. helyezett Faragó Csenge. 3. helyezett Lukács Kamélia. 2. helyezett Becskeházi Kata. 1. helyezett Ódor Lili. Gyerünk, Réka! Gyerünk! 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 Vidd le! Gyerünk! Gyerünk! Nyom, nyom! Térde! Menjél a térdét! Menjél el lábra! Ne akasszál! Húzd le! Húzzad! Gyerünk, menj le térdre! Gyerünk! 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 Csak túl súlyos a kis csaj. Súlyosabb. Gyerünk, Réka! Gyerünk! Vigyázz! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Megy a földharc, Réka! Réka, magasabbról! Magasabbról indulj, Réka, magasabbról majd! Orvagyakorlat 14-17 év. Gyerünk, nyomjad, nyomjad! Ez az, ez az! Nagyon jó, nagyon jó! Nagyon jó! Most szorítsad, húzzad! Gyere a feje felé, gyere, úgy ügyes vagy! Megkérném a nézőket, hogy az egyes páston menjenek már előre, hogy hova gondolják. Ügyes vagy! Úgy, magasan, gyere, ügyes vagy! Gyere a feje felé, úgy ügyes vagy! Húzzad most a kezét! Az egyes pástól 1,5 méterre senki ne tartózkodjon. Kezét húzzad fölfele, Réka, húzzad, úgy ügyes vagy! Forgasd át, húzzad! Tartsad, Réka, tartsad, ügyes vagy! Azt hiszem, hogy föl kell állni. Gyerünk! Gyerünk! Ne hagyd magad, Réka! Gyerünk! Fordulj rá, Réka, forgasd át! Úgy, megint úgy ügyes vagy, Réka, úgy! Szorítad, billencsed! Billencsed, Réka, úgy! Nagyon jó! Billencsed, gyere a másik oldalára! Gyere a másik oldalára! Úgy ügyesed! Ügyesed, Réka! Orvagyakorlat 9-10 év. 4. helyezett Puncsel család Dániel. 3. helyezett Smek Benedek.
második helyezett Hadadi Patrik, első helyezett Szitás Krisztián. Ügyes volt.